Sok szeretettel köszöntjük Önt. Az elkövetkezendő pár percben tájékoztatni szeretnénk több olyan forradalmian új technológiáról és szabadalomról, amely a kozmetikumok terén hatalmas áttörést jelent. Szóljunk először pár szót partnercégünkről. A Nu Skin Enterprises 25 éves múltú, 48 országban működő, 1,3 milliárd dollár éves forgalmú amerikai cég. A Nu Skin neve az egészséges bőrápolást biztosítani tudó kozmetikumok iránti elkötelezettségére utal. Az összesen 100 millió házhoz szállított rendelés, mellyel több mint 250 millió terméket juttatott el megrendelőknek, a termékekkel kapcsolatos megelégedettség legjobb példája. Most következzen pár gondolat a napjainkban kapható kozmetikumokról. A bolti kereskedelemben és a különböző hálózatokból jól ismert kozmetikumok 95%-ban kőolajipari származékokat használnak a hatóanyagok bőrön való elterítéséhez. Ezek a hordozóanyagok gyakran a teljes tartalom 95%-át teszik ki, míg az értékes hatóanyagok mindössze 5%-ot. A hordozóanyagok ezen fajtái nem tudnak a bőrön keresztül felszívódni, és a pórusok eltömítése miatt megakadályozzák bőrünk egészséges működését és öngyógyító folyamatait. A képen látható anyagokat, amelyek a kozmetikumok hátoldalán összetevőként szerepelnek, a kőolajfeldolgozás melléktermékeként keletkező pakurából nyerik. Az ok, amiért hordozóanyagként hasznosítják ezeket, leginkább gazdasági eredetű. A kőolaj származékok nagyon olcsók, mindössze átlagosan 5500 forintba kerül belőlük 1 tonna. Ez magyarázza, hogy miért terjedt el ilyen mértékben ezen anyagok felhasználása. A Nu Skin Enterprises megalapítása óta nem köt kompromisszumot a minőség terén. Mint ahogyan azt az egyik alapítótól származó mondatban is olvashatjuk, a cég csak olyan anyagokat használ termékeiben, amelyek nem károsak az emberi szervezet számára. Hordozóként olyan vízbázisú anyagokat használ, mint például az aloe vera, mivel a bőrön keresztül 50%-kal több méreganyag tud felszívódni, mint a tápcsatornán, ezért nagyon fontos, hogy csak olyan magas minőségű kozmetikumokat használjunk, mint amilyenek a Nu Skin kozmetikumok is. A Nu Skin cég szabadalmai és technológiái közül először a Galvanic Spa 2 néven ismert berendezést, azután egy nagyon magas etocin tartalmú True Face Essence Ultra nevű terméket ismertetünk, majd egy gyümölcsavat hasznosító 180 fok nevű bőrmegújító kúrát, és végül egy forradalmian új, a bőr öregedését megállító technológiát mutatunk be, amellyel AgeLock néven találkozhatnak. A Galvanic Spa 2 egy tenyérbe simuló berendezés, amely azt a tulajdonságot használja ki, hogy az emberi szervezet képes arra, hogy elektromos áramot vezessen. A testünkben lévő töltéssel rendelkező molekulák és ionok elektromos mező hatására áramlani kezdenek. Az eddig csak kozmetikusoknál elérhető iontoforézises eljárás külső áramot használ fel az elektromos mező létrehozására. A Nu Skin szabadalmaztatott Galvanic Spa 2 nevű berendezése a galván technológiát alkalmazva otthonra vihetővé tette ezt az eljárást megfizethető áron. A Galvanic Spa 2-t használva különböző testfelületekbe nagyon mélyre tudunk töltéssel rendelkező hatóanyagokat bejuttatni. Elsőként azt az eljárást mutatjuk be, amely főként az arcbőr újrastruktúrálását célozza meg. A kezelés első lépésében egy negatív töltésű tisztító folyadékot juttatunk a pórusok mélyére. Gépünket negatív töltésűre állítva kihasználjuk a mágneseknél ismert jelenséget, amelyben az azonos pólusok taszítják egymást. A kezelés második lépésében az előzőkben használt elven a pozitív kezelőzselét juttatjuk be bőrünk mélyebb rétegeibe. A pozitív töltésre állított készüléke közben magához vonzza az első lépésben bejuttatott negatív tisztító zselét az időközben kioldott pórusainkat eltömítő szennyeződésekkel együtt. Az arc kezelése közben elérhető eredményeket példázza a képen is látható félarcos kezelés. Ennek során a bőr mélyebb rétegeibe bejuttatott hatóanyagok a szervezet elasztin termelését fokozva akár több évvel fiatalabb állapotba hozhatják az önbőrét is. A kezelés után az arcon már megjelent ráncok mélységében és hosszában, valamint bőrünk rugalmasságában szokott látványos változás beállni. Kezünk az a testrészünk, amelyen először mutatkoznak az öregedés első jelei. Ez az a terület, ami a plasztikai sebészek számára is komoly kihívást jelent. Egy 15 perces kezelés ebben az esetben is csodákra képes. A nyak kezelése során a most ismertetett módszerrel pár hét alatt szintén nagyon szép eredmények érhetők el.
A ránctalanítások sorát a legkevésbé emlegetett dekoltás kezeléssel zárjuk, ezen a területen is rendkívüliek az eredmények a Galvanic Spa 2 használatával. Az arckezelés elvének bemutatásakor már megemlített mélytisztító funkció a tinédzserek számára hoz megoldást, életüket megkeserítő pattanások és aknék eltüntetésével. Ennek eredménye gyakran már párkezelés után is látható. A Galvanic Spa 2-t és egy másik kezelőfejet, valamint egy speciális kezelőzselét alkalmazva bőrünk kötőszöveteit tudjuk kezelésbe venni nem mindennapi módon. Egy 15 perces kezeléssel a képen látható eredményt lehet elérni. Ez esetben a felkar fogyás vagy az idő előre haladta miatt fellazult kötőszöveteit lehet nagyon hatékony módon feszesíteni. Az itt látható hölgy bal karjának kerülete 9 cm-rel kisebb 8 hét után, mint a jobb. Az eredmény magáért beszél. Ugyanez a kezelés alkalmas lehet a nők jelentős részénél a gyerekszülés után megjelenő problémák kezelésére is. A képen egy 8 és egy 16 hetes kezelés eredménye látható. Eredeti állapotába sikerült hozni egy szülés után fellazult bőrt. Vajon hány nő tudná megoldani problémáit ezzel a technológiával? A testkezelések sorát a nőket gyakran sújtó narancsbőr eltüntetésével zárjuk. Ezzel az eljárással akár pár hét alatt is jelentős eredményt lehet elérni a cellulit kezelésében. Mivel korunkban, főleg nyáron a ruhadarabok egyre kevesebb testfelületet takarnak, óriási jelentősége van egy olyan technológiának, amivel a fenti problémák egyidejűleg orvosolhatók. A Galvanic Spa 2 gép ismertetését a hajkezelésekkel fejezzük be. Ez az a terület, ahol az arckezelés mellett a férfiak is nagy hasznát veszik ennek a technológiának. A tesztoszteron szint változása a hölgyek esetében komoly problémákat okozhat. Például gyerekszülés után is előfordulhat olyan nagy mértékű hajhullás, ami kihívást jelent a fodrász, illetve a bőrgyógyász számára. A képen egy 12 hetes kezelés eredményét látják, ahol a még élő, de pillanatnyilag nem működő hajhagymákat tudták működésre bírni. Ismer esetleg olyan férfiakat, akik hálásak lennének egy olyan lehetőségért, amely segítségével mentesülni tudnának a kopaszodás kellemetlen következményeitől? A True Face Essence Ultra egy 19 évig tartó, $20 millió kutatás eredményeként létrejött termék. Nagyon magas etocin tartalmának köszönhetően egyedülálló módon képes a bőr elasztin tartalmát akár 20 éves kornak megfelelő állapotra visszaállítani, mely által a bőr visszanyeri fiatalkori rugalmasságát. A tégelyben lévő apró, gyöngyszerű kapszulákat az idősebb emberek is könnyen használhatják. Egy 45 napos kezelés hatását a képen szereplő hölgy esetén is jól láthatjuk. Ezzel a kezeléssel 2 hónap alatt elérhetjük, hogy bőrünket akár több 10 évvel is megfiatalítsuk. A 180 fok néven forgalomba hozott bőrmegújító program egy szenzációs lehetőség arra, hogy egy 8 hetes kúra alatt jelentősen javíthassunk bőrünk állapotán. Egy sejthámlasztásos eljárással új bőrt varázsolunk a régi helyére. Klinikai tesztek bizonyítják, hogy a kezelés után komoly javulás mutatkozik bőrünk rugalmasságában, hidratáltságában, valamint felületében. A nők jelentős részénél a gyerekszülés után jelentkező májfoltok vagy a nap hatására előjövő bőrfoltok esetén a 180 fokot használva akár pár hét alatt is csodákat tudunk tenni. Végül, de nem utolsó sorban, korunk egyik legjelentősebb felfedezését szeretnénk bemutatni. Több ezer év óta keresik az örök élet titkát. Napjainkig csak azt tudtuk az öregedésről, hogy a sejtjeink másolódásáért felelős DNS előregedése okozza a test egészének öregedését. Ezt a jelenséget a képen is jól láthatjuk. A Nu Skin Enterprises 2008. októberében vezette be azt az új, minden eddiginél nagyobb áttörést jelentő szabadalmát, amelyhez most már ön is hozzáférhet. Ez az anti-aging és az öregedés kutatás területén jelentett óriási áttörést. A szabadalom fejlesztésének alapját az a 2 évtizedes kutatás adta, amely felfedezte azt az Arnox nevű enzimet, ami az öregedésért felelős. Amennyiben egy testben az Arnox enzim szintje magas, akkor idősebbnek látszunk tényleges korunknál, ha pedig alacsony, akkor fiatalabbnak. A Nu Skin Enterprises több éves kutatás után megtalálta és szabadalmaztatta azt a hatóanyagot, ami semlegesíteni tudja az Arnox enzimet. Ezt ma ageLOC néven hozza forgalomba. Az ábrán a Stanford Egyetem hivatalos tanulmányában szereplő megdöbbentő eredmény látható.
Az emberi szervezetben a nap folyamán ingadozó árnok szintet az ageLOG használata nem csak lecsökkenti, hanem gyakorlatilag nullán tartja. Ehhez a hatóanyaghoz elsőként a Galvanix pátú arckezelő zseléjén keresztül juthatunk hozzá. Mit gondol, ha megtudják a hölgyek, hogy akár 20 évesen is megállíthatják bőrük öregedését, vajon megvárják majd a Galvanix pátú használatával első ráncaikat? Mivel a Nu Skin cég termékei és technológiái már nálunk is elérhetőek, így önnek is módja van ezek előnyeit saját bőrén megtapasztalni. A Nu Skin büszke arra, hogy szüntelen fejlesztéseivel a kozmetikai piacot évtizedekkel megelőzte, és az ön számára egyedülálló lehetőséget biztosít szépsége megőrzéséhez. A Nu Skin termékeit használva biztos lehet abban, hogy környezete fel fog figyelni az önön szemmel látható változásokra. Lehetősége van arra is, hogy kipróbálja termékeinket és technológiáinkat, még mielőtt bármelyiket megvásárolta volna. Így ön már a vásárlás előtt biztos lehet abban, hogy termékeink önnél is működni fognak. További információért, valamint a kipróbálás lehetőségéért forduljon bizalommal a honlap tulajdonosához. Köszönjük megtisztelő figyelmét, és további jó egészséget kívánunk!